át kell küzdenem magam Kaesong városán, vagy Kaesong, szerintem az Kaesong, Kaesong városán, és el kell pusztítani az észak-koreai tankokat. Kifejezetten jónak hangzik. Nem, most nem. Húha, más ember. Úristen, újítás, és végre jó a képminőség is. És nem zöld. Viszont attól még laptop. Attól még arc, ilyen kifejezéstelen robot arcú láb lesz. Betonból van kifaragol. Hát igen, erre nem voltak képesek a Jarheadnél, hogy Unreal Engine 2 használ ki azt, hogy azért lehet rohadt tankok. Tehát Unreal Engine 2 használ ki a lehetőségeket. Aha, hát nagyon. Ú, ott van egy egész csoport koreai. Igen, megint ugyanígy kezdődik a pálya. Hát... Tudod, hogy mivel kezdek szokásom, hogy szíven? Lelősz mindenki sniperrel. Így van. Hogyha már ezt elhoztam magam, akkor miért ne? Tehát... Amúgy is ezt akarom majd ecserélni a rakétavetőre, mert később kellene fog tankok ellen. Ó, tankok is vannak. Na, akkor még jobb pálya. Hát mondtam az előbb, hogy veszek tankok. Na, kettő már... Érdekesen halt meg a kolléga. Igen, ott a harmadik. Amit nem találtam el valahogy. De eltaláltam! Kicsit szaggatós volt. Az a ragdal annyira gyönyörű volt. Ennél még mi is jobban tudnánk talán csinálni. Én nem. Mondom, de ilyen szag... Mondom, hogy talán. Tehát nem azt mondom, hogy biztos. Azt, hogy nem is tudtam, hogy ott van egy ellenfél, és lelőttem. Látod. Ez a karma. Máskor nyilvánvalóan eltalálod, és nem hal meg most. De szerintem ez egy lucky shot volt, tehát... Egy mázista lövés. Hova bicikli? Ilyen szép. Ah, megint rohannak felém. De jó, és eddig nem tudnak lőni. Ezért... Aha. Hát most tud bassza a betont? Elég jó, úgy néz ki. Na, oda megyünk. És még mozog! Ó, abbahagyta. Megunta. Nem sokáig bírta. Direkt oda jövünk hozzá. De még mozog. Valamennyire. Lőd le még egyszer. Semmi. Tehát... Nem kell gugolni. Na. Egyenesen elvileg még nincsen semmi. Viszont itt a kanyar mögött van egy rakétavetős. Ez még nem az. Az sem az. De itt lesz egy rakétavetős, és ezt tisztán emlékezetből kenem vágom ezt a pályát, mert annyit szoptam vele. Az sem az, és megint megjövök. Úgy, na. És egyik sem az a háromból. Azt pedig eltaláltam. Na, de... Mi ez? Hát... Belelövök tisztán. Úgy. Nem baj, még van 104 pajzsom, kellen is fog. De tudod, hogy van itt egy rakétavetős. Csak ez... És akkor nem jött... Az sem az. És az sem... De még azt eltaláltam. Na. Mennyien vannak itt? Hát ázsiaiak, mit vártál? Ó, szia! Ez csúnya volt. Ez ilyen megalázó, hogy egyből észrevettem, puf. Na, de hol? Ott van a rakét, ott van. Ott van, tehát jól emlékeztem. És nem tudok áttenni az autón. De milyen békésen sétálnak ott. 40 méterre tőle nagyjából 12 halott bajtársa. Basz! El is szégyelte magát. Ez olyan... buzipóz. És felé imádni fogja. Megint úgy állt be a lába? Nem, jó van. Na, ide vissza fogunk jönni, tehát az összes történik elleni fog. Hova tűnt? Szia. Na, arra egyenesen be lehetne menni. Ott volt az a clippinges videó, amit ugye régebben csináltam, de most nem megyünk be. Mert fuck that shit. Yaoming arc. Hoppá, még egy mesterlövész. Honnan lő? Nagyon hangosan lő. Tehát itt van közel, nagyon közel.
Van egy strand a gyanúm, hogy az épület tetején, ott fönt. Nem. Valahol van egy mesterlövész viszont. De most nem lő? Ah, ott vannak. Ketten. Három mester, az ott velem van. De érted, ott van a kollégám. Ő. És itt van mellette két mesterlövész, aki pont az ő irányába néz. Ez mi? De... Nem tudom, szerintem olyan 8 méternél nem, nagyobb távolság nem lehet köztük. Tehát hogy nem látják egymást? Figyelj, ha levem ezt, akkor ez észre lesz szerinted? Próbáljuk meg? Franc tudja, próba szerencsére. Oké. Okay. És nem vesz észre! Hát ez de szar! Hát ez... Szállam. Hát ez szállamos. Ne, tudod mi lesz a gépfegyver helyett fegyver használva? Hát egyértelmű. Te egyértelmű, hogy a mesterész puska. Sniper. Igen, sniper. És a rakétaváltó lesz a másik fegyverem, mert a tankok ellen kelleni fog. Nem baj, ha kifogyok a töltényből, akkor... Rohanjatok ide, mindannyian! Hú, te aztán tényleg nagyon segítőkész vagy, kolléga, mit ne mondjak. Tényleg biztonsági érzetet nyújt, hogy veled van. Nagyon, tényleg, nagyon. Mert hogy azt fogom csinálni, hogy kihasználom a géppisztolyt is, amíg van bele töltényem. Szerintem hello, az ott egy... Megölte magát a rakétavetős? Meg, de kétszer is lőtt. De hogy... Csala játék, tehát két másodpercen belül lőtt kettőt? Hát, én úgy láttam. De úgyis visszanézed, úgyhogy... Wow. Hát ez már annyira, annyira vicces. Na, azért az... Úristen, megölt egy ellenfelet. Jézusom. Hogy a vérbe, de sikerült neki. Teljesen véletlen. Lehet viszont lesz olyan, hogy a hátam megérak be pár ellen. Hú, mint hogy ilyen már nem lett volna, tényleg. Szavasz. Igen, de itt van még mesterlövész valahol. Ahogy én hallom. De ott nem lesz, mert arra fogok elmenni. Na honnan lősz? Ott bal oldalt lesz valami, vagy jobb oldalt? Nem tudom, de ott a bozót környékén, ott hátul az épületnél van. De ha innen lő, akkor ott van az egyik. Na, emlék azért itt volt. Ne dugd meg a seggemet hátulról, szerencsétlen. Ne az, nem azért vagy itt. Ez biztos, hoppá, checkpoint. Ez itt biztos Feri. De nincs bajszó. Nincs bajszó, akkor ez nem Feri. Viszont itt van mesterlövész, vagy lehet, hogy már megölt a kolléga. Aha. Egy. Wow. Kettő. És meg tudunk mindjárt négyig számolni. Fú. Itt még tudja, hogy van egy ellenfél legalább. Ott van ez egy. És ott van még rakétavető töltény. Kellen is fog. És ott a másik sniper is a bunkerben, úgyhogy... Na, akkor most azt fogom csinálni, hogy... És ez két, nem tudom hány töltény, hogy egyből cserélek akkor a rakétavetőre, és visszamegyek az összes töltényért. Mert... Nem könnyű ezzel célozni egyrészt, másrészt pedig... Tényleg a... Jobb, hogyha van nem... A, még egy fegyver, tehát... Jobb, hogyha van annyi töltényem, amennyi csak lehet. Tehát volt egy itt a... Itt a... Igen. Két lövés, az mondjuk az három, mert ugye... Azt is beszámolja, ami a töltény... Hát amit éppen tudsz lőni, plusz ami... Ott van mellette, az a sárga, az azt jelzi, mennyi van a táradban, tehát most van három. De még kelleni fog legalább négy. Na, fölvettem négyet. Fasza, akkor van hét lövés. Na. És kettő kell legalább egy tankba. És hány tank lesz? Legalább kettő. Ó, azt tetszik, azt tetszik. Kockáztassam meg, hogy főszedem egyből a géppisztoly helyett. Szerintem. Hát, igen. Kapásból van vele 70 töltény, vagy nem tudom, de kurva sok, tehát... A bunkerben is volt még lőszer. Igen, tehát megyek vissza oda. Mondom, ide most inkább ne a géppisztoly legyen. Tudom, hogy ez egy kicsit időigényes, elnézést kérek érte, de nem könnyű ez a pálya, tehát...
Inkább óvatosra veszem. Ez mindig OR-47-es? Az meg az én gépisztolyom volt, akkor mindegy. Viszont itt ki lehet jönni? Ha, ki lehet itt jönni, de jó. Na. Hello, az ott kicsit csúnya volt, mindegy. Na itt lesz még 2-3 mesterlövész legalább. Az ott egy meghalt kolléga, jól van. Levasz, bazd meg, mi a fasz? Azért... Ezek honnan jöttek? Hát szerintem a... Szerintem a sarokról. És ezek meg a hátam... Na, erről beszéltem, hátam mögé jönnek. Na, úgy de gyorsan tudtam ülni, az igen. De ott még van egy ellenfélem, ez... Ja, az ott meghalt. Mindegy. Lényeg, hogy még megvan mind a 4 medikit pak. Honnan lőttél? Mindegy, először ide jövünk, mert itt van még mesterlövész, legalább 2, ott az egyik. Ó, az telibe kapott. Nem látom még, hogy hol van. Ott van. Így. Mindent felszedek, tehát... Nem, lehet, kicsit pazarló célzók, de legalább lesz miből. Na, azt tudom, hogy itt van még legalább egy mesterlövész. És mint hogyha meg is láttam volna a torkolattüzet, tehát mint hogyha ott van. És van egy itt a szemközti épületben. Épületben. Igen ám, de ott nem szabad ám csak úgy pikpokát rohanni. És akkor nagyon finoman fogalmazok. És már megint honnan? Fúúúút. Buzul a játék tényleg. Na, viszont... Kihasználom azt, hogy itt ki tudok jönni, és itt kiírtok néhány embert. Mert kelleni fog. Tehát legalább velük ne legyen bajom. Már rohannak is, szóval... Amúgy az az a tank, amiből beszállhatok, de nem fogok beszállni. Felejtsétek el. Úgy még nehezebb a pálya. Így is kurva nehéz. Rohanj ide. Nem rohanj ide? De ide rohan. De azt eltaláltam. Úgy. Most amúgy konkrétan kilő. Ja, onnan lő. Oké. Na, akkor... Mindenkit megöltem itt végre. Nem nagyon szabad ám tovább kivenni, mert mindjárt mutatja, hogy ott egy tank. Kijövök, ameddig lehet. Szobor mögött lesz egy, nem tudom mi az emlékmű. Ennyi? Tiszta terep. Fasza, viszont ne felejtsük el, hogy a tankokat meg kell semmisíteni. És mivel az egy feladat, ezt meg kell csinálnom sajnos. De ja, de amúgy van ám töltény még a rakétavetőhöz. De először átrohanunk. Átrohanunk. Úgy, na, itt van még. Hogyha fölvenné a gép, úgy, még 5 töltény, tehát most van 12. És most milyen mesterlövész, honnan? Mi a fasz? Ismét... Visszajtek mögé az ellenfelek. Ott van még egy mesterlövész, jó, oké, ezt mondjuk megértem, de... Akkor már is egy medikittel kevesebb. És megint nem látom, hogy honnan lő még egy mesterlövész. Baszott idegesít, hogy valaki engem lő, de nem tudom, hogy honnan. De honnan lő? Mint hogy az órom elől lőne. Elég magas hangereje van a lövésnek, de nem látom. Hát nem tudom. Én nem veszek észre egy senkit. Szintén. Valami itt nagyon nem tetszik. Szerintem csak ignoráld, menj tovább. Várjál. Felkegyenesen. Innen jön a lövés hangja.
Itt azért elnézünk. Óvatosan, hogy a tank telibe csűrjön. Vagy... akkor... let's do this. Az egy találat. Ez jó, hogy nem vesz észre. Kettő... azaz, egy tank a kevesebb. Egy tank a kevesebb. Ilyen. Tudok tovább menni? Na, valahonnan innen lő. Szerintem. De nem látom, hogy honnan az a baj. Mondom, az, hogy az is a gyanúm, hogy itt az épület tetejéről valahol. Nem, egyszerűen nem látom. Tényleg már olyan hangos a lövés hangja, hogy... tényleg itt kell lennie, két méterre talán. Ott van! Azaz! Ez volt itt fönt. Hogy rohadna meg? Na, akkor egy tankkal kevesebb, viszont... itt írja ki majd, hogy... használjuk ezt a tankot, aha, meg a nagy lófasz, nem fogom használni. Viszont ott jön a tank. De én ezt kihasználom, ezt a szobrot, hogy felderítsem a terepet. Az anyádat! Telibe csűrt. Ez egy szép lövés volt, meg kell hagyni. Hát de... Jézusom. És hát láttam magamat. Hát ez... csúnya volt nagyon, de... most azt hogy fogom eltalálni innen? Próbáljuk meg, hogy itt átlövök. Nem. Egy lövés. Az ott fölrobbant? Nem robbant föl. Na most. Ott egy tank. Egy lövés. Ott egy tank. Na látod, föl is robbant a tank, és kész a feladat! Ez az! Tankok elpusztítva, mind a három. Fúkjes. Azért nem azért mondom, de három tankot egy tankkal szétrobbantani lehetetlen. Főleg úgy, hogy itt van az egyik, tehát nem bírod kikerülni. Ha beszállsz, akkor hátulról pofán lő, és akkor megdög lesz. Istenem. Ez a legnehezebb pálya, tényleg, tehát... tankos rész, hogyha innen meg vagy, akkor innentől már mesterész puskával easy as pie, tehát semmi baj nem lesz. Kicsit óvatosra kell. Még egy pár lőszer. Tehát itt volt még egy rakétavetős csávó. Itt. Lehet, hogy azt csűrt elébe az előbb. De azért kicsit eltúlozták itt a tankszámot. Ha azt mondta, ott volt még valami. Tehát megint hallottam egy rakétavetőst. Tehát hogy az lenne, hogy két tank, akkor azt mondom, hogy oké, bazd meg, az még úgy konkrét, de megint valami eltalált, megint egy rakétavetős. Így, hát ez... nem látom, hogy honnan. Na ez az, hogy ide rohan. Ez nem az, ez egy géppisztolyos. Ott van az egyik. Hú, te rohadék. De még van egy medikit pakkom, az a jó. Na azért itt erős ellenállás van, tehát erre nem lehet azt mondani, hogy hát ez könnyű, hát nagy lófasz könnyű ez. Hány rakétaöltős csávó volt? 4? 5? Ha nem több? Hát nagyjából. Hát volt legalább 3, meg itt megöltem egyet, szerintem 4. Ott egy mesterlövész által kiiktatható ellenfél. Itt is vannak ám mesterlövészek, de mondom, innentől már annyira nincs messze a pálya vége. Itt is megint elég hülye helyen lesznek a sniperek, tehát jó lesz figyelni. Ott hátul valami rémlik nekem. Ó, láttam valamit. Aha, ott az egyik. Ott a másik. És van még egy. Nem, kettő is van, tehát mint hogyha itt lenne az... aha. Nem szabad ezt itt elsietni, megint ezt mondom. Tehát, bocs, hogy ismétlem magamat, de tényleg itt azért jogos.
Ott egy géppisztolyos lő engem? Azaz, ott egy géppisztolyos. Na hol az a két... Ide föl lehet jönni? Nem is vettem észre. Mi van itt? Semmi. Ne, ne, na hoppá, hoppá. Ott az egyik mesterlövész, ezért megérte. És akkor a másik... Hol a másik? Szerintem itt a jobb oldalt. Úristen, 28 energia. Azért... Na. Szemből. Szemből hallottam. 76. Valahol még itt van valaki. És nagyon közel hallom a lövést, tehát... Au. Az fájt. Itt van. Úgy. De van még egy. Bazd meg. Melyik irányba kell egy... Ja, erre kell menni egyenesen. Jó, oké. Okay. Innentől már nincs annyira messze a vége, de itt még megfingathat. Ott van. Azaz. Úgy. Na. És el is fogyott az energiám, tehát 62 energiával kell végigcsinálnom a maradékot. Szia, mesterlövész! Örülök, hogy ott sétálgatsz. Oh, ha-ha-ha-ha! Eldött, mint egy zsákszar. A kúra szádat. Ez a 62, már csak 50. A térképet azért mutatom. Tehát... Itt vagyunk. És ott a vége. Tehát még egy utcányi. És megint nem találtam el. Rohadék. Újra töltünk. Akkor itt. Óvatosan, azért ki tudjuk figyelni, hogy ott rohant az egyik. Jó van. Ennyi. Nem, tudja, hogy van még itt. Az autó mögött. Nekem az a, az a gyanús, hogy az autó mögött. De akár ezt is csinálhatom, hogyha már itt a rakétavető. Ezért ez kicsit fasság lenne. De... Végső megoldásnak, mondjuk. Mi a fasz? Egy most scriptelte be a 280 ellenfelet. Ismét fel a játék. Onnan próbáltak engem lőni? Ha? Szar. De eltaláltam, akkor miért rohan ide? Jó, rohanjál, oké, okay, rohanj, de akkor bele is dög lesz. Jó, most ezek hova tűntek? Ott jön. Mellé lövök, oké, okay, ez jogos volt, de... Az viszont telibe, te ott vagy. Anyádat. 24. Itt vagyunk az utolsó utcán, hát... Mondd azt, hogy vége. Mondd azt, hogy vége. Igen! Itt van egy kapcsoló, vagy valami? Igen, itt be kell jönni. Meg kell nyomni a kapcsolót. Itt a juice. De várjuk, ezek végig itt voltak? Igen, ezek végig itt voltak. Hát de simán lelőhették volna azt a pár palaszot, aki előbb ott jött. Hát de nem, hát ez... Túl nehéz lett volna nekik. Ekkora baromság. És megcsináltam. Elsőre. Hú, az meg. Azért ez kurva nehéz egy pálya volt, tehát... Aki azt mondja erre a pályára, hogy ez könnyű, hát... Javaslom, hogy próbálja ki helyettem is. Na mit szólsz ahhoz, hogyha az utolsó küldetést azt hagynánk mondjuk holnap délelőtre? Nekem tökéletes. Uff, az meg. Úgy félém. Tehát a 9. pálya a legnehezebb az egészen. A 10. az már könnyebb. Na, akkor az utolsó küldetéssel és a befejezéssel jelentkezünk az utolsó részben, remélem akkor is velem tartotok, vagy velünk tartotok. Addig is, csöcs! Hajj!